Véget is lássanak, és akkor beállnak végéket is a virágcsokrot. Két csoport éves munkáját. És Tili Nikolettának is szeretnénk megköszönni, nagy-nagy köszönet és nagy-nagy tapsját neki is. Ebben az évben nagyon sok feladat árult rá, hiszen a középhaladó és a haladó csoport munkáját is ő felügyelte a Mika instrukciói alapján, de ezzel együtt nagyon sok táncos köszönheti neki a gálára való felkészítést szóló és duó kategóriában is, mert nagyon sokat segített a szabadidejében a lányoknak, illetve hát ugye ezt az utolsó koreográfiát, ezt pedig teljesen neki köszönhetjük. És hogy Annika sem maradjon csoport nélkül, ha már egyszer ilyen csoporti táncosa van. Meglepetés! Én is készültem nektek, mert hogy gondoltam, hogy... Tehát, hogy gondoltam, hogy 10 éves gála alkalmával szeretnék nektek átadni mindegyik őtöknek, sőt, vannak itt olyan táncosok, akik a csoportnak a tagjai minden évet végig táncolnak, de most itt nem tudnak jelen lenni a színpadon. Pattanjanak fel, igen, legyenek kedvesek. Na, Iziben! Köszönjük, Laci, ez olyan romantikus! Na gyertek! Ez ilyen sírós este, úgy tűnik. Elnézést. Ez ilyen csupa meglepetés, ezt nem is gondoltam volna, tényleg egyszerűen döbbenet. Nagyon aranyosak a lányok, és nagyon kedvesek, és mindenki tudja rólam, hogy én nagyon rosszul beszélek. Nem is tudom miért, én konferálok minden évben, annyira borzasztó. Úgyhogy szerintem én nem is beszélek többet. A lányok tőlem egy nagyon apróságot kapnak emlékbe, hogy mindig emlékezzenek arra, hogy a csapatnak a tagjai, és hogy együtt töltöttünk 10 évet, vagy kivel hányat. Úgyhogy én itt végigpuszígatok mindenkit egyesével, és örülünk magunknak. Úgyhogy nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltak velünk újra, és reméljük, hogy jövőre is találkozunk, és reméljük, hogy jól érezték magukat. És majd jól 10 év múlva is újra együtt sírunk, mint most, vagy még nem.